A lemezek elérhetőségének növeléséhez a Raven társaság szolgáltatásainak bővítésével járul hozzá, mégpedig a hidegen és melegen hengerelt lemezek táblásítása által. A lemezek hagyományos üzleti méretekre, de ugyanúgy atipikus hosszúságokra is vágják, a minimálisan leszállított mennyiség korlátozása nélkül. A vágbesztercei szolgáltatások divízió hidegen hengerelt lemezek vágására alkalmas vágógéppel rendelkezik, amely 450-től 1550 mm széles, 0,4-től 3 mm vastag és 500-tól 6500 mm hosszú táblák gyártását teszi lehetővé. A vágandó lemez maximális merevsége akár 630 megapaszkál. A vágógép két önálló egyengetőből áll, lágyból a 0,4-től 1 mm vastag lemezekre, és vastagból az 1,2-től 3 mm vastag lemezekre. A hidegen hengerelt felvágott lemezek rendszerint egycélú csomagolóasztalokon kerülnek csomagolásra, vízálló csomagoló papírokba, átpántolva a lemez méreteihez alakított raklapon. A lemezek éleit megrongálódással szemben védik a szög alakú anyagok, amelyek lehetnek papírból, műanyagból és fémből. A csomagok súlyát a vevő mozgatási lehetőségeihez igazítjuk, 1000-től 5000 kg terjedelemben. Minden csomaglemez áttekinthető címkével van megjelölve, amely tartalmazza a lemezek méreteiről, a csomagban lévő darabszámról, bruttó és nettó tömegről, az anyag minőségéről és származásáról, valamint a kilépő ellenőrzésről szóló információkat. A melegen hengerelt lemezek, mintázott lemezek és a pácolt lemezek vágására alkalmas vágógép a 800-tól 2000 mm szélességű, 2-től 12 mm vastagságú és 550-től 12 000 mm táblahosszúságú terjedelemben dolgozik. A vágandó tekercs maximális merevsége 8 mm vastagság esetén akár 600 megapaszkál, illetve a 12 mm-es vastagság esetén 420 megapaszkál. A melegen hengerelt felvágott lemezek rendszerint a vásárló igényeinek megfelelő 2000-től 5000 kg-os csomagokban kerül csomagolásra, acélszallagokkal átpántolva. A pácolt lemezek esetén a felvágott lemezek rozsdaálló csomagolópapírba kerülnek becsomagolásra.